Akkor szeretettel üdvözlöm meg egyszer a jelenlévőket, és kezdésnek arra gondoltam, hogy említenék néhány fogalmat, vagy pár szót. Természetesen Cseh Tamás, dalszövegírás, költészet, Pécs, popzene, Budapest, valamilyen megjegyzést, vagy észrevételt ezzel kapcsolatban melyikkel kezdenéd? Cseh Tamás, Pécs, és még mi? Melyikkel kezdenéd? Budapest, költészet. Budapest, költészet. Popzene. Popzene. Hát akkor hadd mondjam el, hogy én egy olyan házban nevelkedtem, ahol mindenki énekelt, földszintes ház volt, 10 szobakonyha, és gyerekkoromban hát én voltam az egyetlen fiúgyerek a házban, 2 lány volt, hozzám hasonlókorú kislány volt még ott, és 3-an voltunk gyerekek. Az egész házban kis emberek laktak, ott a Teleki tér, a piac környékén volt ez, és mindenki énekelt, az asszonyok énekeltek mosás közben, a férfiak énekeltek, ha berúgtak, és észrevettem, például egyik alkalommal nyár volt, és nyitva volt az ajtó, az udvarra minden szobakonyhás lakások voltak, és benéztem a Winkler nénihez, akinek az ágyára lehetett látni az udvarról, és a Winkler néni az ágyában ült, hálóingben, napközben, és énekelt maga elé nézve. És kérdeztem, hogy mi van Winkler nénivel, és mondták, hogy haldoklik. Most a Winkler néni haldoklás közben énekelt. Az emberek arca, a felnőttek arca megváltozott, mikor énekeltek. És én valószínűleg akkor lettem megrögzött énekpárti, mert szerettem volna én is énekelni, de hát mivel botfülem van, ezért dalszövegeket szerettem volna írni. És nem tudtam, hogy az hogy kell, kitaláltam a gyerekkoromban dalszövegeket, és ez mindig valahogy elkísért. Aztán észrevettem, mert prózát kezdtem írni 18-19 éves koromban, és észrevettem, hogy az is lélegzetvételre íródik, a próza is, és lehet érezni mögötte az epikában az írónak, a kitalálónak a lélegzetvételét. Ahogy gyorsul, ahogy lassul, és a mondatok lejtése és ritmusa is. És már néhány mondatban meg lehet állapítani nagyon jó könyvről, prózai könyvről, hogy milyen a lélegzetvétele, és hogy milyen gesztus van mögötte. És a zene az meg pláne, a zene maga gesztus. A Bartók írta, hogy ő gyerekkorában észrevette, hogy minden zenei motívum mögött egy gesztus van. Van, amelyik fenyeget, van, amelyik hív, van, amelyik megölel, van, amelyik biztonságot ad. Ezt egy gyerek pláne érzi, de mi felnőttek is érezzük, csak nem annyira a szívünkkel, mint egy gyerek. És hát így lettem dalszövegíró. Esetleg Cseh Tamás azt mondta Bérces Lászlónak, mikor szóba kerültek a nők a dalokban, hogy hát azok mind a Géza női, és a Géza történetei. Itt a dalokban hogyan osztoztatok ezeken a nőkön? Milyen érzés volt, hogy a te nőidet odaadták Cseh Tamásnak? Ezt ebben a kérdésben megvilágítóbb erejű lesz egy párbeszéd, amit Tamás és köztem zajlott le egyszer, amikor már mind a ketten megállapodott együttműködők voltunk, hogy egyszer így elmerengve azt mondta nekem a Tamás, hogy Géza, vannak nagyon veszélyes szövegek, amiket te írtál nekem, politikailag veszélyes szövegek például, és azokat ugye te egy kocsmában sem mernéd elmondani prózában másoknak. És mondtam, hogy nem. Azt mondta, ezek szerint te engem tolsz előre, hogy énekeljem én, és vállaljam én a veszélyt. Mondtam, igen.
Azt mondta, ezek szerint te gyáva vagy. Mondom, igen, gyáva vagyok, Tamás. És aztán tovább folytattam én is, azt mondtam, hogy de Tamás, a saját bevallását szerint te évek múlva jössz rá, amikor már évek óta énekled, hogy tulajdonképpen ezeknek a szövegeknek mi az értelmű. Azt mondta, igen. Mondom, akkor te meg tudatlan vagy. Tehát egy gyávának és egy tudatlannak az együttműködésében vannak. Zoli, szeretnél ezt hozzáfűzni valamit, vagy inkább? Én gyáva vagyok és tudatlan. Egyszerre. Hova megy ma éjjel az Urán város? Fizetésnap van és van, kocsma számos, számtalan presszó és vidám lányok, zenekar játsza a legújabb számot, de a legjobb hely ma a bányászt várja, az olimpia szálló ragyogó várja, várja a bányász csak pénztárcáját, meg kéne vizsgálni az olimpia várját. Nem sötét bánya, az olimpia várja, ott minden nő csak a bányászt kívánja. Pezsgőbe gyöngy van, fényes pohárban, prima dobos van az olimpia várban, és prima lányok fülükben ékszer. Ha egyszer eljössz, jössz még 77-szer, s még 77-szer, s még 77-szer, vagy itt maradsz mindig és többé nem mész el. Nagyon jó tudja az Urán város, hogy rövid az élet és a határidő záros, de egyetlen éjjel az olimpia várban megkaphatsz mindent, mit az élettől vártam, mert ott úgy érzed, nincsen záróra, és minden szép nő ugrik egy szóra, mert itt ma minden a bányászt várja, pedig nem bánya, az olimpia várja. Nem sötét bánya, az olimpia várja, ott minden nő csak a bányászt kívánja. Pezsgőbe gyöngy van, fényes pohárban, prima dobos van az olimpia várban, és prima lányok fülükben ékszer. Ha egyszer eljössz, jössz még 77-szer, s még 77-szer, s még 77-szer, vagy itt maradsz mindig és többé nem mész el. Ez akkor a Pécshez tartozik. Pécshez tartozik. Egy ízben a Pécsi Színháztól kaptunk a Cseh Tamással egy megbízást, hogy az Uránbányászok című darabhoz szerezzünk zenét. Szerezzen zenét a Tamás, és én írjak szöveget, és én kértem anyagot a bányászlétről, az uránbányász létről, hogy adjanak nekem, és gépelt papíron bányászoknak a visszaemlékezési riportjait, vagy ilyesmiket kaptam, hát őrületesek voltak. Hát az olimpiabáról nagyon sokat nyilatkoztak a bányászok, és volt egy olyan eset, ami különösen megtetszett nekem, hogy egy 3 emeletes munkásszállás volt, és a harmadik emeletre éjjel fölhúztak lepedővel, összekötött lepedőkkel egy Ica nevű nőt, aki ápolónő volt, és a szekrényben bújtatták, mert tilos volt nőnek bemenni persze, és ott a harmadik emelet hát használta Icát, és a szekrényben volt. És akkor ez szöget ütött a fejembe, hogy micsoda szent ez a nő. Tehát, hogy tulajdonképpen egy emelet használja, és ápolónő, és így. És akkor hát az első dalszöveget őróla írtam, néhány lepedőt összekötve leeresztettünk a földszintre, és egy Ica nevű nőt így húztuk föl. Felhúztuk Icát a 4. én, a Feri meg a Bíró Imre, és egy szekrényben rejtegettük őt. Örvendezett a munkásszállás, megszűnt a nők utáni rohangálás, végre szereztük egy állandó nőt, és aztán a rendészek elviszik Icát, és akkor szomorú lesz a munkásszállás, mert jöhet a nők utáni rohangálás. És kiderült, hogy a uránbányászok élete az egy uránbányász feleségről is írtam dalszöveget,
és egymás után írtam az uránbányászokról, és kiderült, hogy számomra, hogy az uránbányász lét az nagyon kemény és nagyon férfias lét, úgyhogy ezt nagyon megszerettem. De én Pécsre igazából úgy kerültem, hogy itt Pécset tanult egy lány, és hozzájártam le. És mindig Pestről autostoppal jártam le, és akkor ismerkedtem össze a várossal, minden hétvégét itt töltöttem. Egyszer bementem az ifjúság útján egy lánykollégiumba éjjel, és azt mondtam a portásnőnek, hogy mondtam egy lánynevet, hogy őt keresem éjjel 2-kor. És mondta, hogy de kérem, itt 1500 lány alszik. És akkor hallgatóztam, és lehetett hallani, hogy 1500 lány így alszik. És mondtam, jó, hát akkor tényleg nem zavar. Ez volt nekem Pécs. Varga Miklós tolmácsolásában is hallhatjuk ezt a dalt a Timár Péter Moziték című filmjében. Mit éreztél, amikor ez elkészült, vagy hírét vetted egy ilyen hard rockos verziónak? Amikor elkészült ez a... Hát amikor találkoztál. Hát én a filmmel vele, vagy azt kérdezted? Hát mindig, mindenből azt a nagyanyám mondta, amikor étellel kínált gyerekkoromban, hogy kóstold meg, mindenből az első a legjobb. És akkor úgy gondolkoztam, hogy tényleg így van-e, hogy a szerelemből is az első szerelem, és a felfedezésnek a... Szóval én azt vettem észre, hogy valóban mindenből az első és az eredeti a legjobb. Aztán majd feldolgozzák, utánozzák, vagy valami, de engem mindig zavar, hogyha nem az eredetit hallom. És még arra kérem az Zolit, hogy ne gitározzon. Ja, nem, ezek után nehéz. Az olimpiai étteremről esetleg neked is van valami jó emléked? Az olyan, Begzol. Jaj, csupán annyi a történet, hogy mondjam ez vagy Zibet? Hogy annyi a történet csak, hogy beszélgettünk a Jóskával, mondtam, hogy ezt az olimpiás dalt azért is énekelném el szívesen, mert az olimpia már erősen átnevesült, az gyakorlatilag mostanra nem egy kedvelt, az uránvárosok által kedvelt ilyen szórakozóhely, hanem a uránvárosok számára, hanem helyette ilyen próbaterem komplexum. Gyakorlatilag van egy ilyen a vasajtón, ha ott oldalra mentek, akkor ott a oldalt mindig nyitva a vasajtó, és akkor le lehet menni a pincébe, és a teljes pince soron zenekarok próbálnak. Gyakorlatilag a Pécs underground rock and roll életének a központi helye, és akkor így vannak a próbatermek, és gyakorlatilag nincs olyan zenekar, amelyik ott ne fordult volna már meg. És így mindenki ott játszik, és akkor lehet tudni, így bele lehet hallgatni így zenékbe, át lehet menni srácokhoz gratulálni, hogy figyelj, ez szerintem vadállat volt, akkor ilyen rá lehet írni ajtókra ilyen feliratokat, hogy kit lehet utálni, vagy kit nem. Jellemzően mindig a legsikeresebbre írja, vasajtókra írnak a legtöbbet, a miénkre például. Ilyen tekintetben, és akkor mindig így mosolygunk, hogy mi van, és gyakorlatilag ott van lenne a teljes ilyen a pécsi rock and roll szcénának egy jó része ott van, és így cserélgetjük a próbatermet, onnan lehet tudni, hogy egy zenekar már menőbb, hogy vándorol, következő próbaterem egy ilyen nagyobb, aztán megint nagyobb, és akkor nőnek a próbatermek lenne a pincében, mert azt tudja már kibérelni. A következő lépcső azt, hogy onnan tudod, hogy a zenekar marha menő, hogy sokat használja a teherhordó liftet fölvinni a cuccát, az, hogy megy koncertezni, tehát hogy nem csak ott lakik. Na, hát ilyenek. Úgyhogy az olimpia mára gyakorlatilag ezt jelenti meg, van fenn egy kedves kocsma, így élünk most. Ez a dal, ez nem, a Pezsgőbe Gyöngy, nem tudom mikor volt. Uránbányászok idején. Igen. Hát igen, ezek ilyen urbánus dalok, tehát így a Bereményi Géza szövegírásának ez az ilyen urbánus élethez, nagyvároshoz kapcsolódó része. Vannak más dolgok is, például klasszikus költők, József Attila például, ő hogyan kerül bele a szövegvilágodba, dalait közé? Hát én tulajdonképpen úgy vagyok, ahogy a Zoli meg a Jóska, hogy én is bölcsész voltam. Itt 3 bölcsész ül együtt. Bölcsészkarra jártam én is, magyar-olasz szakra, és
Én könyves ember voltam világéletemben, rengeteget olvastam, már 4 éves koromtól olvastam. Nem is tudom, hogy ki tanított meg, hogy lettek meg nekem a betűk. És azóta is állandóan olvasok, az utóbbi időben kevesebbet már, de folyton olvastam, és ez volt minden menedékem. És hát úgy került oda József Attila és meg a többi is, hogy én hát úgy írom a dalszövegeket, hogy először mindig a zene van meg. És én a zenére, valakinek a zenéjére írom a dalszöveget, és amikor először lejátsza az egészet, vagy pedig az elejét, és akkor én sorokra bontom magamba, akkor eszembe jut az első sor, és akkor így írom egymás után a többit, és nem tudom, hogy van a folytatás. A legnagyobb barátja a dalszövegírónak a rímkényszer, tehát rímről rímre halad, akkor az a mondani valót is befolyásolja, és a végén még csavarni kell egyet rajta, és akkor kész a dalszöveg. De amikor már a 2/3 van, akkor az ember sejti, hogy miről szól, de előtte semmi, fogalma nincs. Tehát nagyon ritka volt az, hogy én elhatároztam volna, hogy most ezt a témát, erről szeretnék egy dalszöveget írni, ez tényleg fehér holló, mindig közben találom ki, és közben fejlődik szinte magától. De ehhez az kellett, hogy én novellaírással kezdtem igazából, és a novella ilyen, hogy a novella, az, ahogy mondani szokták, a novellában mindig legyen legalább egy fordulat, és az a novella. Hogy valami hirtelen mélybe bevilágít, egy sejtés valahol a mélyre, mert a novella rövid írás. És én ezt a rövid műfajt nagyon szeretem. Sokkal jobban kedvelem, mint a hosszabb műfajokat, a kötött és a rövid műfaj, az nekem. De még egyet erről hadd mondjak, hogy két költőt nagyon szeretek, nagyon szeretem Vörös Sándort, és ő írt egy doktori disszertációt, aminek az a cím, hogy a vers születése. És abban leírta a saját tapasztalata alapján, hogy születik a vers. És az állítása szerint a versből mindig először a ritmus van meg. Tehát a költő sosem tudja, hogy miről fog verset írni, vagy nagyon ritkán tudja. Először a ritmus van meg, és föl alá járkál a költő a ritmusra. És akkor egyszer csak megvan az első sor. Ez nem sokban különbözik attól, amit én mondtam a saját módszeremről. Az Osip Mandelstam nevű másik orosz költőnek a felesége írta, hogy a férje mindig járkált, és a ritmus nem hagyta nyugton, és arra írta a szöveget. Na most a Balassi Bálintnak pedig minden verséhez oda van írva, hogy ad notam, és akkor egy verscím, vagy egy dalcím. És akkor, tehát valaminek egy közismert dallamra írta ő mindig, tehát ő is dalszövegíró volt. Akkor az Arany Jánosnak a Velszi Bárdokja például, őt ugye tamburázott, és zenére írt több verset. A Velszi Bárdok egy nagyon ismert, azt hiszem velszi dallamra, vagy skót, velszi dallamra írta a Velszi Bárdokat, amit valamennyien jól ismerünk, ez egy nagyon híres népdalszerű ballada zene. Én most nagyon hamisan fogom, Zoli, hogy ez egy ismert, Edvárd király, angol király léptett fakólován, hadd látom úgymond mennyit ér a velszi tartomány. Van-e ott? És az egészet végig lehet énekelni erre. Ez nem a Kék Duna keringő volt? Az én előadásomban, de ez egy nagyon ismert, hát ha nem lehet fölismerni, akkor is egy ismert. De ez táncdal zene, érezhetően valami. Tehát tulajdonképpen akkor én nem mondom azt, hogy én költő vagyok, mert nincsen saját ritmusom. Tehát ha nem, nekem adni kell. Egy zenész lejátsza a prozódiát, és én arra írok szöveget. Egy vagy két dalszöveget írtam úgy, hogy magamtól írtam előre. A Cseh Tamás halála után egyedül voltam egy este Zalaegerszegen, ahol rendeztem egy színdarabot, és mentem haza a hóesésben, és január volt,
és akkor maga a lépteimre egy ilyen felező, azt hiszem 13-as, vagy felező 12-es ritmus jött elő, és arra írtam egy szöveget a Tamásnak. És alig vártam, hogy fölrohanjak a szállásra, és ott akkor leírtam arra a ritmusra, amit én megtaláltam magamnak a lépteimre. Egy nagyon naív ritmus ez, és akkor a Zoli, kérlek énekeld ezt el, jó? Én itt állok betűzve az éppen januárban. Amióta elmentél, csupa kicsi most van. Fel és alá lólok a rácsok menti mostban. Lólok és liegek, nem több vagyok ennél. Sorrácsok közt iszkoló, mióta elmentél. Még mielőtt elmentél, az igazság veszély volt. Mára már észrevétlen, kicsike szégyen volt. Jó január hercege, én ezt azért írtam, értesülése legyen annak, aki kint van. Jó január hercege, ezt azért is írtam, megnyugvása, hogy legyen annak, amiben van, annak, amiben van, annak, amiben van. Még mielőtt elmentél, az igazság veszély volt. Mára már észrevétlen, kicsike szégyen volt. Nem és nem megyek én el, ezt még végignézem. Amíg nincsen ez a vész, egész végig készen. Jó január hercege, én ezt azért írtam, értesülése legyen annak, aki kint van. Jó január hercege, ezt azért is írtam, megnyugvása, hogy legyen annak, amiben van, annak, amiben van, annak, amiben van. Akkor jutott eszembe, hogy van egy nagyszerű ember, akit egyébként most szintén Január hercegnek hívnak, ugye valamikori Baksa Sós János, a Kex együttesnek az énekese. Esetleg ez csak egy véletlen egybeesés, vagy talán a Baksa irányába ezt a nevet így tudnád tovább vinni, vagy valamit hozzáfűzni? Hát csak annyit, hogy Baksa Sós János volt az első olyan igric, akit én hallottam énekelni egyedül közönség előtt, és akkor jöttem rá, hogy mekkora erő van ebben a műfajban. De a Baksa Sós Jánosnak a teljes neve, az igazi neve, amit ő választott, az Január herceg Tova. Tehát az a teljes neve, nem Január herceg, Január herceg Tova. Ez volt a neve. Ő egyébként Berlinben él, és nem énekelt ő sokáig, 2-3 évig énekelt, és aztán elment Berlinbe. Egy nagyon furcsa, nagyszerű ember volt, igen. Most talán térjünk vissza, vagy térjünk át egy olyan dologra, amit már így érintettünk, tehát ismét a nők. Tehát ugye nem csak Cseh Tamásnak írtál dalokat, és nem csak Cseh Tamáshoz kapcsolódnak nagyon sikeres és emlékezetes albumok, hanem annak idején, amikor megjelenése után rögtön megvettem ezt a lemezt,
Nekem egy óriási élmény volt, amit a Dés Lászlóval Udvaros Dorottyának írtatok. Mennyiben jelentett ez mást, és vagy milyen új tapasztalatokat, élményeket hozott ez, hogy egy akkor nagyon sikeres színésznőnek írtál dalokat, és készítettetek lemezt? Annyiban volt más, hogy amikor én először dalszöveget kezdtem írni, akkor én hallottam már a Cseh Tamás nevét, hogy van egy rajztanár, aki gitározik és énekel, de még sosem hallottam őt énekelni. És mikor személyesen összeismerkedtünk, akkor én fölajánlottam neki, hogy én írnék neki dalszövegeket. És el is csodálkozott, mert ő nem énekesi pályát szánt magának, hanem festő szeretett volna lenni, mint a rajztanárok általában. Ő elemiben tanított rajzot akkoriban. És én akkor hallottam először Tamást énekelni, amikor megírtam a zenéjére az első dalszöveget, elétettem, és ő elénekelte. Akkor hallottam először, és talán ő maga is akkor hallotta önmagát először magyarul énekelni. Azt hiszem, mert angol szöveget énekelt, nem tudom. Lehet, hogy magyar népdalt énekelt még gitárra. És tehát együtt kezdtük el, és mivel mindenből az első a legjobb, olyan szabadság volt, hogy nem akartuk először, megbeszéltük egymással, ez sose kerül közönség elé, ezt csak magunknak csináljuk, és eltesszük. Azért, mert nem szabad bekerülni a pop szakmába, mert akkor az ember lealjasul. És akkor ez így kitartott egy darabig, és csak és egymást is ellenőrizzük, hogy nem. És a Tamás néhányat énekelt, a Baksasós János estjein meghívta vendégnek őt, a Baksa, és ott elénekelte egy-két dalunkat, de hát ezek a dalok, hogyha egy-kettőt énekelnek belőle, akkor az nem keltenek feltűnni, hogy mi ez a furcsa képződmény. Szóval ezt váltottak ki. És akkor, amikor már több tucat dalunk volt, tehát már csináltuk vagy másfél vagy 2 évvel a dolgot, akkor kimentünk Párizsba, és kint Párizsban Tamás azt mondta nekem, mielőtt hazaindultunk volna, hogy ő nem megy haza Magyarországra, mert kint akar maradni külföldön. És akkor mondta neki, hogy jó, Tamás, akkor maradj kint külföldön. És furcsálkodva nézett rám, és láttam, hogy valami más miatt mondja ezt, és azt mondta, de egy feltétele visszamenne, hogyha énekelhetné nyilvánosság előtt ezeket a dolgokat. Jó, akkor erről van szó. Hát Tamás, hát tulajdonképpen idegileg kéne bírnod. Hát neked gyengék az idegeid. Hát most gondold meg, hogy lemezborítón ott lesz a fejed, meg mindenféle emberek jönnek, és azt fogják mondani, hogy hízelegnek neked, meg mindenféle hülyeség, jön a cenzor, meg cenzúrázni akarják a dalszövegeket, és bekerülsz olyan emberek közé, akik ebben a szakmában vannak, hát ez rettenetes alakok. És akkor mondta, hogy ő ezt vállalja. És mondtam, akkor jó, akkor menjünk vissza Magyarországra, és akkor jó. De már előzőleg gyanús volt, mert följött egy férfi, együtt laktunk egy albérleti, vagy egy lakásban, kölcsönlakásban, és jött egy férfi, bemutatkozott, hogy a Gyurkó László a 25. Színháznak az igazgatója. És hogy ő beszélt a Tamással, és én ránéztem a Tamásra, ő ezt nem említette. Nekem ült az asztalon, és így lehajtotta a fejét. És beszélt a Tamással, és megbeszélték azt, hogy a Tamás énekelhetne a 25. Színházban, lehetne saját estje, de a Tamás mondta, hogy én vagyok, hogy maga a dalszövegíró, mondta nekem, és hogy a maga engedélye is kell. És mondtam, én nem engedélyezem. Nem engedélyezem, mert korrupcióba keverednének ezek a dalok, ezt mi magunknak csináltuk, és ezt a Tamás is jól tudja. Nem Tamás? Nem válaszolt, így nézett. Csak a Gyurkó László azt mondta, ahogy gondoljátok, és ránézett ilyen részvétel a Tamásra, mint egy betegre, hogy hát sajnos akkor Tamás, ez van. Nem szevasz. Elment. Ezek után volt ez a párizsi, amit mondtam, és akkor utána megkerestük a Gyurkót, és töredelmesen engedélyét kértük, hogy énekelhessen ott a Tamás. És akkor így kezdett el énekelni, ezt nem is tudom, miért mondtam. A kezdet, az elsőre.
És akkor kezdett énekelni, de nagyon hamar belejött, mert félénk ember volt ugyan, de a közönség szeretetétől energiát kapott. És elkezdték őt szeretni már a második, harmadik alkalommal, és akkor bátor lett, és nagyon hamar belejött a dologba. Pedig semmi előgyakorlat nem volt. Ja, és ezt arra, hogy milyen a másnak. Ja, igen. Hogy viszont az alatt az idő alatt, amikor még csak magunknak és szabadon csináltuk, akkoriban alakult ki az, hogy olyan szövegeket kezdtem én, amit a kocsmába sem mertem volna elmondani. És azt a fajta szabadság feltétlenül hozzá tartozott, és az meg is maradt utána. Mert már annyi dalunk volt, amikor elkezdett közönség elé kerülni, és hanghordozóra kerülni ezek, hogy nem tudtak utolérni minket. Tehát mondjuk legalább 50 dalunk volt már, és akkor szakmányban gyártottuk, és akkor már megjelent az első lemez, a második lemez, a harmadik lemez, és lehetett miből válogatni, és először nem lehetett itt, és akkor hirtelen elterjedt az emberek között. Ez viszont nincs, hogyha a Déss Lászlónak írok, vagy az Udvaros Dorottyának, hanem az egy ilyen, nem azt mondom, hogy szabályos, hanem az egy kerek, lehet tudni, hogy az a színész jól el fogja énekelni. Színészeknek írok általában dalszöveget, hogy az a színész jól el fogja énekelni. De hiányzik belőle az a vadság, ami a Cseh Tamás dolgokra. És ezt nem lebecsülően mondom, mert nagyon sokat szeretek közülük. Például a Férfi és Nő című összeállítást nagyon szeretem, abban például ott van a vadság. Hogy milyen vad dolgok fordulhatnak elő férfi és a nők között, a nők és a férfiak között. Úgyhogy ez. Egyébként itt lehet, hogy nagyot tévedek, de ez a bizonyos első dal, ez a Daisy és a cipő volt, ugye? Most még moderátori művészetemet fejlesztenem kell. Most jöttem rá, hogy az egy dolog, hogy az ember kérdez, és az egy másik dolog, hogy végszavakat ad valakinek. De tehát most Udvaros Dorottya. Azon gondolkodtam egyébként, hogy melyik legyen a másik ilyen kultuszlemez a 80-as évekből, az a Básti Júli Cserhalmi lemez volt. Ez a két ilyen nagy színész kultuszlemez volt, amit írtál, és így gondolkodtam, hogy azt az időszakát a szövegírásnak, azt hogyan találjunk rá dalt, és evidensen a Cserhalmi lemezt kezdtem el keresni, hogy valamilyen férfi dal legyen belőle, de hát ránézésre azért korán sem vagyok egy Cserhalmis, tehát hogy az a helyzet, hogy legalább annyira idegen lett volna tőlem valamilyen komoly férfi élményt megcsinálni, és a Jóskának megmondtam, hogy marha nehéz lenne egy dialógust megcsinálni, úgy, hogy ezt a férfi-nő szerepet itt elkezdem forgatni. Úgyhogy Udvaros Dorottya leszek. Sétálj végig az ujjaddal, fekete-fehér, botladozz el feketétől, a fehérig játsz nekem. Botladozz csak feketéről fehérre velem, játszd el azt, hogy tudsz még nekem játszani. Billentyűről billentyűre, fekete-fehér, tétovázzunk, míg a hajnal fehér színben ideér. Míg a hajnal feketéből fehéret csinál, játsz nekem csak, senki másnak rossz elhangolt zongorán. Ezen az elhangolt rossz zongorán tudtál te úgy játszani hajdanán. Feketét másképpen váltotta a fehér, a hajnalt nem féltük így, hogy ideér. Ezen a Lauberger Gloss zongorán tudtál te úgy játszani, hogy azután a hajnal úgy jött, mint várt vendég mi közénk, mert akkor szép volt azt látni, ha ideér. Sétálj végig az ujjaddal, fekete-fehér, botladozz el billentyűtől billentyűig, játsz nekem.
Jázd el azt, hogy botladoztunk éppen eleget, mégis tudsz még nekem játszani. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Ezen az elhangolt rossz zongorán játszottál másképpen is hajdanán. Feketét másképpen váltotta a fehér, a hajnal nem féltük így, hogy ide ér. Ezen a Lauberger Gloss zongorán tudtál te úgy játszani, hogy azután a hajnal úgy jött, mint várt vendég mi közénk, mert akkor szép volt azt látni, ha ide ér. Sétálj, sétálj az ujjaddal, fekete-fehér, tétovás csak, még a hajnal fehér színben ide ér. Sétálj végig az ujjaddal, fekete-fehér, jázd el azt, hogy Megint kihagytál egy el. Ha mondhatok, hogy ha már ugye dalokról van szó, van egy nagyon furcsa dolog az emlékekkel kapcsolatban, például, hogy miből lesznek ezek, amiről én nem is tudok beszámolni, hát jön az első sor, és akkor utána alakul, hogy a helynek nagyon fontos szerepe van az emlékezésben, valamennyiünk életében. Fölhívnám erre a figyelmet, a hely hatalmára. Hogy olvastam, a Széchenyinek a naplóját olvastam, és a Széchenyi azt írta, hogy ő Nagyváradon járt, ahol gyerekkorában nagyon boldog volt egyszer. És egy ilyen hasonlíthatatlan érzés fogta el felnőtt korában, amikor oda visszament, és látta, hogy Nagyváradon minden még megvan, csak az az idő nincs már meg, amit ő ott töltött boldogan. És ez az érzés, ez édes is és keserű is. Édesbús érzés, ha a régi helyre visszamegy az ember. Például, ha én visszajövök Pécsre ide, én itt nagyon boldog voltam többször, nagyon furcsa, a szomorúsághoz hasonló érzés fogja el az embert, közben pedig nagyon jó érzés. Hogy van ez, hogy édes is, meg keserű is egyszerre? Miért? Kérdezi a naplóíró. És ő azt írta, hogy az a keserű benne, az a szomorú benne, hogy a hely még megvan, de az az idő elmúlt. És ez a halálra emlékezteti az embert, az a fájdalmas benne. Viszont az édes az benne, hogy a hely még megvan, és azt ígéri a hely megléte, hogy megismétlődhetik az az édesség. Na most ez az emlékezésnek az egyik furcsa helyhez tapadó része, de én például meg tudom mondani, én most már írtam, nem is tudom, számtalan dalszöveget, bár nem ez a fő foglalkozásom. Írtam számtalan dalszöveget, és mindegyikről meg tudom mondani, erre nincs magyarázat, hogy mindegyiket, hogy hol írtam. Tehát hol volt az? Volt úgy, hogy vidéken írtam, vidéken voltunk. Volt úgy, hogy külföldön. Emlékszem az utcasarokra, emlékszem a szobára, és mindegyik, tehát én több ezer vagy több száz helyre emlékszem, és a hely jut mindig eszembe. Tehát nem csak a zene határozza meg a dalszövegeket, hanem a hely is. És állítom, hogy ez a Lauberger Gloss zongora, ez Pécsre emlékeztet engem, bár nem Pécset írtam, de Pécsen volt az, hogy egy zongora alatt ébredtem egyszer egy lakásban, diákkoromban, és arra, hogy szól a zongora. Hajnal volt, kora hajnal volt, egy átdorbézott éjszaka után, és ült valaki a zongoránál, egy fiú, és így pötyögött a zongorán. Erre ébredtem. És olyan hasonlíthatatlan hangulata volt annak a hajnali lumpébredésnek, hogy ez tulajdonképpen ez volt az, ami ez. És én magamban titokban tudom, hogy ez Pécs.
És ez egy Lauberger Gloss zongora volt? Rá volt írva, hogy Lauberger Gloss. Az volt a zongorára, kötőjel lett, tehát nyilván a cég, amelyik csinálta. Lovasi András egyszer azt nyilatkozta, hogy egyszer egy halas pizza alatt ébredt. Végül is egy zongora az ahhoz képest polgári díszletnek tekinthető. Az is hely. Lehet, hogy ebből született a magyarság tengerélmény. Pécsnél vagyunk ismét. Végül is oda jutottál jazz és dalok, sanzon, színésznőnek írt lemez után, hogy azt is meg kellett érned, hogy hip-hop lemezen bukkant föl egy szöveged, ugye a Punani Massifnak a felvételén. Magáról, az eredeti dalról, amit ugye Cseh Tamás énekelt, vagy akár a feldolgozásról tudnál mondani egy pár dolgot? Ez talán az elmúlt év, és abból is az ősz. Az ősz. Csönded vagyok. Az volt az. Igen. Tehát, hogy annak mi köze Pécshez? Nem, ezt csak úgy mondtam, hogy egy pécsi zenekar éneklik. De írtam a Pécsre vezető autóutakról is egyet, hogy amikor lejártam ahhoz a diáklányhoz ide Pécsre. Talán az elmúlt év, és abból is az ősz, és az őszből egy út autón Pécs felé. Talán arra az útra mondható, hogy igen, az volt a jó. És így tovább. És így tovább, hasonlíthatatlanok voltak azok az utak a autóstoppal le Pécsre. Nyilván valami 6 vagy 7 vagy 10 részletbe lehetett lejönni, kitették az embert útközbe. És egész napot vett igénybe autóstoppal Pestről Pécsre az út. De hát nagyon jó volt. Most elmondom, mit vagyok, mit nem neked. Vártál a magadról szép éneket, dicsérő éneked, én nem leszek. Mi más is lehetnék, csak csönd neked. Ez szó jó, csönd vagyok, csönded vagyok. Ha rám így kedved van, maradhatok. Ülhetsz csak tűrve, hogy dal nem dicsér. Se jel, se láng, csak csönd, melyig ígér. S folytatom, mit vagyok, mit nem neked. Ha vártál lángot, az nem lehetek. Fölében hajolás, hamu vagyok. Belőlem csak jövő, jósolhatod. Most elmondtam, mit vagyok, mit nem neked. Vártál a magadról szép éneket, dicsérő éneket, én nem leszek. Mi más is lehetnék, csak csönd neked. YouTube-on elolvastam egy-két kommentet a feldolgozáshoz, amit a Punani Massif csinált. Hát azt hiszem, hogy ez volt az a pont, ahol a régi nagy Cseh Tamás rajongóknál elszakadt a cérna, és hát így felvetették, hogy meddig lehet ezt még folytatni a kisajátítást. A popzenei rész után vagy mellett kicsit térjünk vissza az irodalomhoz. Úgy tudom, hogy egy szöveggel is készült Bereményi Géza. Új volt minden a világban, mert gyerek voltam. A fazék fényesre súrolva állt a tűzhelyen, a sámlira fellépve pirosában magamat láttam tükröződni. Borulni kezdett a sámli. Elestem. Felálltam. Körbejártam a lakásba, amit nemrég rám zártak a felnőttek, hogy elfussanak a dolguk után. És bent a szobában megint csak a saját képembe ütköztem a padlóig ereszkedő tükörben. Hosszan összenéztem vele. Akkor kezdődött. Az arcom egyszer csak pirosra változott, a szemem nagy lett és ragyogó. Ez tetszett nekem. Majd idegen erők jelentkeztek.
Öklendeznem kellett, hajlonganom, és amikor fel tudtam egyenesedni, ugató köhögés tört rám, és legörnyedtem, rohanni kezdett felém a padló. Puhán estem el, rábíztam magam. Különböző helyekről felnőttek bukkantak elő, aggódva futkároztak körülöttem. Értettem a szavakat. Azt, hogy a beteg gyerekük vagyok. Semmin sem csodálkoztam. Mondták egymásnak, kórházba visznek, amikor elnyert minket egy nagy épület, majd elgurítottak engem kisebb és piros kőházak között egy fehér ágyon. Sikerült félrefordítanom a fejemet, oldalt úsztak el a képek. Jól rájuk bíztam magamat. Tovább ismerkedtem a világgal. Sötétség ereszkedett rám akadozva, neki is engedelmeskedtem. Még az történt velem, hogy feltettek valahová, ami magasan volt. Valami egyenes polcra. Sokáig lehettem ott a sötétség mélyén, mert csontsoványan ébredtem magamra. Akkor már fehér ágynemű vett körül, vaságyban voltam, szűk szobában. A felnőttek az ajtóba illesztett üveglap mögül néztek be rám. 4-en szorongtak ott, mindegyik sírt, nem tudták, hogy értem a szavaikat. Azt mondták egymásnak, már nem ismerem meg őket, és ebben igazuk volt. Azt is mondták, már biztosan meg fogok halni. Rámozdítottam a szememet a takaróra. Egyedül a kezemről tudtam, hogy az enyém. Annyira vékony lett a kezem, fel sem emelhettem a pokrócról, csak a hüvelykujjamat tudtam félrehúzni valamennyire, egészen addig, hogy a tövében kifeszüljön egy bőrredő, ami átlátszó volt és lila. Ezután a másik kezem irányába fordítottam a szememet. Azt a tenyeremet feljebb tudtam húzni. Volt benne valami. Rövidesen elaludtam. Felébredtem valamikor máskor. Volt valami a kezemben, amit előzőleg beletett valaki. Felhúztam a lábamat, a 2 térdem felemelkedett, egy kép került a szemem elé, ami a kezemben volt. Világos színű ember nézett a szemembe, lelógó haja körül fényes sugarak. Addig figyeltük egymást, míg haza nem vittek a kórházból, vissza abba a szobába, ahol előzőleg életben voltam. Ott is ágyban feküdtem. Egy asszony magasodott fölém, vizsgálgatott, közben fekete fejkendőt csomozott az álla alá. Azt mondta, hogy ő a nagyanyám, és sírva fakadt, mikor mindkettők számára kiderült, hogy elfelejtettem beszélni. Járni sem tudtam már. Megleltem íme hazámat, és nevemet hibátlanul, hogy hány hét is a világ, a jó pap holtig tanul, és mindenhol tanítható már, óvodától egyetemig. Ahhoz elég sokat próbáltam, hogy szakaszolható legyek, részt vettem mozgalomban, kiváltam, elvegyültem, s egyebek, egy mindenhol taníthatónak, kiosztva most már mindene, és nem tudja megkérdezni, hogy önnön maga lehet-e, mert minden vonatnak mindegyik ablakában ő, s hogy ő áll mindennek háttal, azt nem tudja, tanított integető. A sínen egy vonat jön, és én állok ablakaiban. Én fekszem az útjában, egy ember, ki több fele van, ki mindenhol tanítható már, óvodától egyetemig. Megleltem íme hazámat, s nevemet hibátlanul, hány hét is a világ, a jó pap holtig tanul, és mindenhol tanítható már, óvodától egyetemig. Olyan életműről beszélünk most Bereményi Gizával kapcsolatban, tehát amiben hát ilyen óriási energiák mozognak, és talán, hogyha még festményeket és szobrokat is készítem, akkor azt mondhatnánk, hogy ő az utolsó magyar polihisztor, de így is az életmű nagyon sok felé tagolódik.
Hát így megfordult már a fejedben az, hogy kezdesz valamiféle klasszicizálódás felé haladni, vagy te is egyszer esetleg egy ilyen mindenhol tanítható szerzővé válsz idővel? Hát, de amit én csináltam eddig, az nem volt tudatos egyik sem. Tehát nekem nem volt célom az, hogy írni kezdjek, hanem egy 19 éves koromban egy évfolyamtársamat az egyetemen nagyon becsültem, csodálni kezdtem, és ő mutatott novellákat, hogy ő írta azokat, és én életemben még ilyen jó novellákat nem olvastam, úgy éreztem. És mondta, hogy ugye, hát te is írsz, egészen biztos, mert már hosszú beszélgetések után voltunk. És én azt hazudtam neki, bár én még egy sort sem írtam, hogy igen, én írok. És akkor azt mondta, hogy mutassam meg akkor én is. Menjünk át én hozzám, mert úgy volt, hogy napokig beszélgettünk, jártunk, ő is az édesanyjával lakott, én is az édesanyámmal laktam. És mentünk az ő szobájába, ő a cselédszobában lakott, én is a cselédszobában laktam nálunk. És akkor hol ő aludt nálam, hol én ő nála, és így volt, és ezután mutatta meg a novelláit. És mondta, hogy akkor menjünk át én hozzám, és mondtam, nem menjünk most át, én kérek 2-3 napot, amíg rendezem az írásaimat. És mondta, hogy jó, én rohantam haza, és egy kockás füzetbe rögtön írtam 2 hangulatnovellát, 3 oldalas, az elsőnek az volt a cím, hogy Szervusz, csókolom, Klárika. Érthetetlen okokból volt ez a cím, se Klárika, senki nem szerepelt benne. És elvittem, megbeszéltük egy találkozót az utcán napok múlva, és elvittem ezt, és a kockát, nem, az édesanyámnak odaadtam, hogy gépelje le. És ő legépelte írógépen, és úgy adtam oda neki, elolvasta, és azt mondta, hogy ő még életében ilyen jó novellákat nem. És azt mondta, hogy nem véletlenül most találkoztunk, most arra beszélte meg velem ezt a találkozót, mert van egy fiatal írótársaság, akik hetente egyszer találkoznak és megmutatják egymásnak az írásaikat. És akkor oda szeretne engem elvinni, bemutatni. És akkor elmentem, és ott várt 6 szigorú arcú fiatal férfi, mindenki 3 fontos évvel körülbelül idősebb volt nálam, és elolvasták, és mondták, hogy életükben ilyen jót nem olvastak. Én elolvastam az övékét, a világ legjobb íróival találkoztam, és akkor elhatároztuk, hogy mi egy antológiát állítunk össze, és én onnan loptam ezt a intranzigenciát, hogy nem szabad nyilvánosságot kapni, mi amit a Cseh Tamással is folytattunk egy darabig, hogy nem szabad nyomtatásban megjelenni, állapodott meg ez a fiatal írótársaság. Mert aki nyomtatásban megjelenik, az korrupt lesz, és különben is a cenzorok, és így tovább, abba a korba. És tulajdonképpen igazuk is volt. Az egy olyan kor volt. És tehát így lettem író. És ez a csoport, amelynek tagjai, kb. 8-an vannak, tagjainak a 2/3 már meghalt, vagy külföldön élnek. Amerikában, Franciaországban is érkeztük. Közülük például volt egy nagyon tehetséges srác, az nem csak, hogy Magyarországról disszidált Párizsba, hanem Párizsból disszidált egy elmegyógyintézetbe, egy Párizs környéki elmegyógyintézetbe, nem mint ápolt, hanem mint kultúrfelelős. Tehát a francia társadalomból is kilépett. Ezek annyira rejtőzködő emberek voltak, annyira ellenállók voltak. Ezek voltak az én mestereim. Ma is ezekre gondolok, hogy ezek, ha élnének, vagy hogyha olvasnák, vagy látnák azt, amit csinálok, mit szólnának hozzá. Tehát ők az én vonatkoztatási csoportom, ami általában van nekünk embereknek, amikor kiléptünk a családból, találkozunk egy ilyen csoporttal, szokták mondani, referenciacsoport. És ezek voltak, tehát én így kerültem be az irodalomba. A filmbe úgy kerültem be, hogy azt mondták nekem, hogy írjak egy forgatókönyvet. Írtam egy forgatókönyvet, szörnyű film lett belőle, de rá lehetett fogni a rendezőre, hogy ő volt a hibás,
A korabeli vicclapnak, a Ludas Matyinak a címlapján volt egy rajz, a Hihi a Hegedűs nevű híres karikatúrista rajzolta, hogy az volt a filmnek a címe, hogy Romantika, amit először írta. És ott volt egy ilyen pesti polgár, vagy egy ember, aki így ül, így derék közeliben, és a fejéből 2 gondolatbuborék jön ki, az egyik egy üres stadion, nincs senki néző, és ott folyik egy érdektelen foci meccs. A másik pedig egy moziportál, és oda van írva, hogy Romantika új magyar film, és az aláírás az volt, hogy a pesti polgár azon töpreng, hogy hova ne menjek vasárnap. Akkor a bukás volt ez a film. De akkor megtanultam, hogy mit nem szabadna. Az volt az ára. Aztán megjelent nálam egy Lengyel Pál nevű fiú, aki bányamérnök volt Miskolcon, és külön följött Pestre azért, hogy elolvasván a novellás kötetemet, hogy én írjak nekik színdarabokat. Akkor írtam nekik egy színdarabot, aminek az volt a cím, hogy a korábban helyezett Csokonai Vitéz Mihály. A szereplők a következők voltak: Einstein, Csokonai Vitéz Mihály, Zrínyi Miklós a költő, nem tudom, még 3-4 ilyen kultikus név volt, és össze-vissza beszéltek benne. Most hatalmas bukás volt ez. Szóval a közönség dühöngve távozott az első negyed óra múlva, akkor kiderült, hogy egyáltalán nem tisztelik őt, mármint a közönséget, és hülyeségeket beszélnek. És akkor a kultúr felelőse a városnak, Miskolcnak megtiltotta a Lengyel Paliéknak, hogy velem dolgozzanak a továbbiakban. De ők velem akartak dolgozni, és ezért én négerben írtam nekik darabokat, vagyis az, hogy a nevem nem volt rajta, de ezekkel már nyertek szóval fesztiválokat, meg ilyesmit. Már addigra megtanultam, hogy kell darabot írni, csak hát nem az én nevemet jegyzik ezeket a híres, például a Sámán ének című darabjuk, az Krakóban is nyert. És amit én írtam. És a filmrendezésem is így kezdődött, hogy Nemeskürti István felajánlotta nekem, hogy írjak még egy filmet, mert akkor már ismert ilyen filmforgatókönyvről lettem, belejöttem, és hogy írjak egy filmet, mert őt kidobják az állásából, a stúdióvezetői állásából, és még egy filmre van pénze, és akkor én azt akarja, hogy én írjam azt a filmet, és válasszunk hozzá rendezőt. Mert bármelyik rendező szívesen dolgozna veled, mondta. És erre azt mondtam, hogy rosszkor szólt, mert én most éppen abba akarom hagyni, mert ez egy hátrányos helyzetű szakma a filmírás, a rendező mindent elvesz, meg ilyesmi, és nincs az a rendező a világon, akinek én írnék forgatókönyvet, ez feltett szándékom. És erre azt mondta, de ő tud egyet, mondom, olyan nincs, na ki az? Azt mondta, te, hogy rendezte filmet. Na ő találta, hogy én rendezzek filmet. Most én minden rendezői előgyakorlat nélkül, illetve volt gyakorlatom, mivel láttam, hogy az elképzeléseim hogyan valósulnak meg mások kezén, a forgatókönyveim. Tehát volt már gyakorlatom, és így elkezdtem filmet csinálni, és arról se tudok számot adni, hogy miért mondtam azt a Cseh Tamás nevű rajztanárnak, akit akkor ismertem meg, csak a nevét hallottam, ő pedig nem is hallott rólam soha semmit, hogy, hát azért hadd mondjak valamit, hogy én a Cseh Tamás nevét először egy lánytól hallottam. Egy lánytól, akiben szerelmes voltam. És a lány elkezdte sorolni, mondom, és tegnap este kik voltak ott? És a lány elkezdte mondani, hogy ott volt ez, ott volt az, ott volt amaz, és ott volt Cseh Tamás, és akkor hallottam életemben először a nevet. Mondom, állj, ki az a Cseh Tamás? Erre a lány elpirult, és azt mondta, hogy ez egy nagyon gátlásos fiú. Akkor éreztem, hogy valami tetszett neki ez a Cseh Tamás. Hát borzasztóan megjegyeztem ezt a nevet. Eltelt egy fél év, akkor hallottam, hogy gitározva énekelget ez a fiú, angol szövegeket. És akkor találkoztam vele személyesen. És akkor beültünk egy helyre, bemutatkoztunk egymásnak egy nagyobb társaságba, és akkor mondtam neki, hogy én szívesen írnék neked dalszöveget. Azt mondta erre, hogy de hát miért, hogy? Mi? Hát nem is ismerlek.
Később azt mondta nekem, hogy azért volt bizalmatlan velem, mert hát hozzá volt szokva, hogy nagy tervek születnek, aztán nem lesz belőlük semmi. És mondom, de hát én egy író vagyok, itt van, és elővettem magammal, hoztam mindig a novellás kötetemet, és mutattam itt a fényképen hátul, látod, ilyen kis igazolványképű kép volt. És olvasd el, és aztán találkozunk. És aztán én nem olvasom. Mondom, miért nem olvasol? Azt mondja, mert nagyon fölzaklat. Én nem olvasok tényleg, mert azt nagyon fölzaklat. Azt gondolom, nem lehet rossz fej, ha felzaklatja az irodalom ennyire. És, de ezt miért is mondtam? Azért mondtam, hogy én mindenbe belekeveredtem. Ahogy itt volt ez az idézet, hogy a célom majd megtalál engem, nekem nincs célom, arra várok mindig, hogy a célom megtalál. Ezek mindig feladatok voltak. Mindig feladatok, de volt már olyan, hogy fölmerült egy feladat, egy cél, és tudtam, hogy én ezt nem tudom megcsinálni. Szóval azt szokták mondani, hogy az embernek, hogyha talentuma van, akkor tudnia kell, hogy mit nem tud megcsinálni. Az a talentumhoz hozzátartozik, és olyat ne csináljon. Viszont amit úgy érzi, hogy meg tud csinálni, azt nagyon kell csinálni. Szóval azt akkor csinálja meg, az az igazi mérce. Hát nem hiszem, hogy Vörös Sándor költő jó mérnöki munkát végezne. Nem hiszem. Vagy azt sem, szóval hát mindegy, fölösleges sorolni, tehát én nem számolatlanul kaptam a dolgok, szóval kapkodtam a dolgok után, hanem mindig ahhoz, az a fiú azért számított nekem, aki a novelláit megmutatta először, egyébként Pódi Gábornak hívták, később filmes lett belőle. És azért számított nekem, mert éreztem, hogy ilyet én is tudnék valahogy. Talán ezért volt olyan rokon szemben. Kedves Beck Zoltán, kedves Bereményi Géza, köszönjük szépen!